Na, Csáfoter, nézd már, rántott hús. Ez nekem nagyon megy. Egyébként majd Odikának is adjál belőle. Tudom, nem lehet egy kézzel két kutyát etetni, de azért próbáld meg. Neki még mondjuk egy kis fúcskaszpillával enni. Nem úgy, mint nekem. De nézzétek, milyen ügyes vagyok. Igen, nagyon jó. Nagyon jó. Hát Odikának is fog menni. Csak kamerázni is. Két kutyát etetni? Nagyon gáz a helyzet felett, Fater. De tényleg. Igen. Még? Még kérem a többit. Na. Ezt már szeretem. Ezt már. Majd utána takarítuk. Igen. Őt is kérem. Persze. Nehogy már rajta maradjon a villán. Hát azért. Úgy. Na. Ne szórakoztassál már. Na, mi van veled, te bánatkoporsó? Na, kérem a következőt. Na. Jó. Ezt már szeretem. Igen.